egész életem Győrhöz kötődik, és vallom, hogy ez a közösség segített hozzá egy sikeres vállalatot felépítéséhez. Gasztonyi László és családja, valamint a Vilkor adományozta az egyházközösségnek és az iskolának Boldog Apor Vilmos emlékművét. A kőszobor 2 méter 20 centi magas, alkotója Riger Tibor szobrászművész. Az avatáson a város nevében Simon Róbert Balázs alpolgármester szólt, aki beszédében gyermekkorát idézte fel. 1984-ben Benkovics Ferenc atya egy nagy tervbe kezdett, amely nem más fiatal plébánosként, mint a Szentlélek templom megépítése. Ekkor én is több barátommal, szüleimmel és a Szent Anna egyházközség tagjaival Szabadhegyről átjöttünk és aktívan részt vettünk a munkában, és 1987-ben átadásra, felszentelésre került a Szentlélek templom. Benkovics Ferenc atya azonban itt nem állt meg. A templom után elkészült ez az iskolaközpont, amely ma a 20. évfordulóját ünnepli, a Szent Anna idősek otthona, és most a krónikus függőségben szenvedők rehabilitációs központját tervezik. A szoboravató mellett ünnepi szentmisét is tartottak az iskolaközpontban, ahol a misén Pápai Lajos megyés püspök celebrált. Az ünnepségen arról is szó esett, minden, ami az intézmény falai között történik, az azt szolgálja, hogy az iskolába járó gyerekek biztos alapot, tudást és hitet kapjanak. A tanuló létszám egyébként ma már eléri az 1200 főt, az óvodásoktól kezdve egészen a gimnazistákig.